Most arra Kovács Attilával folytatjuk Ukrajna ügyével. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Ukrajna ügye meglehetősen beszett fejsze jelének látszik egy első ránézésre. Főként annak fényében, hogy Hollande és Merkel úgy jöttek el Moszkvából, csapott papot otthagyva és valószínűsége Putyin elnököt faképnél hagyva, hogy dolguk végezetlenül nyilatkozgattak. De most van egy újabb esély, egy lehetőség egy tárgyalásra még ezen a héten Minszkben. Természetesen már csak azért is, mert nem úgy hagyták el Moszkvát, hogy ennek nem lesz folytatása. Tehát ott ők megállapodtak abban, hogy nem tudnak megállapodni abban a pillanatban, újabb információk kellenek. De nem ez a lényeg, mert ebből az emberek csak azt dekódolnák, hogy igazából mindenki a mundér becsületét védi, és nem tesz semmit, ez nem igaz. A látogatás, miképpen Merkel, azt megelőző budapesti látogatása is szerintem egy teszt volt, egy utolsó teszt, hogy végül is fölmerjék az ottani adott politikusnak a magatartását, milyen kártyák vannak a Merkel kézében. Azt akarta megtudni, hogy Orbán Viktor meddig hajlandó elmenni Putyinnal az együttműködésben? Pontosan. Tehát mekkora ajtót nyit az Európai Unió falán? Így van, ezt ma már tudjuk biztosan. Csak sejteni lehetett ezt megelőzően, de a moszkvai út után ezt már abszolút pontosan lehet. Mi lehetett a válasz? Megnyugodott Angela Merkel itt Budapesten? Itt egészen biztos, hogy nem. Legalábbis amit láttunk, az egy teljes nyitás az oroszok felé, a nemzeti szükségletekre való hivatkozással, de hát itt számos, tudjuk, már elsoroltuk sokszor, számos olyan szempont van, amit figyelembe kellene venni. Az oroszok is kiszolgáltatottak, nem kellene teljesen feladnunk saját tárgyalási pozícióinkat, már pedig ez zajlik. De visszamenve az eredeti témára, a Moszkvára, tehát ott is végül is fölmérték azt a helyzetet, hogy hol tart most gondolkodásban Moszkva, és szerintem meghozták azt a döntést, hogy a újabb szankciók bevezetése nem elodázható. Emögött egy nagyon komoly katonai gondolkodás is beindult. Amerikában a legkomolyabb ilyen think tankek ültek össze, nem véletlenül, nyilvánvalóan kormányinspirációra, amelyek úgy döntöttek, hogy az amerikai nemzetvédelem szempontjából nagyon fontos komolyan venni ezt az egész helyzetet, és például Ukrajnának olyan extra segítségeket nyújtani, amelyeket eddig kizártak. Amerikai katonai vezetők nem szoktak össze-vissza beszélni, általában vigyáznak arra, hogy miután súlya van minden mondatuknak, mi hangzik el. Amikor azt mondja egy NATO vezető, amerikai illetőségű, hogy nem zárható ki Oroszország katonai fellépése egy balti állammal szemben, akkor azokat a keleti mozdulatokat próbálja igazolni, amelyek különböző egységek telepítését jelentik a NATO keleti határához, vagy valódi fenyegetettségről beszél, és tud valamit, amit mi nem? Valódi fenyegetettségről van szó. Egyrészt azok a zöld emberkék, akik feltűntek ugye kelet-Ukrajnában, azok feltűnnek mostanában Észtország határainál, és nem véletlen elfogtak egy észt, ráadásul észt területen egy észt titkosszolgálati embert, azt magukkal hurcolták, tehát egy csomó olyan kis mozgás van, ami a hidegháború legforróbb pillanatai óta nem történtek meg. Közben azt mondják a szakértők, hogy Putyinnak, ha esze van, akkor nem kezd újabb háborúba, sőt, nyílt háborúba sem kezd Ukrajnában, mert nem tudja megnyerni, még hogyha hadászatilag nem is kérdés, hogy erősebb Ukrajnának. Ez természetes, ráadásul a harc az nem csak fegyverdörgésről szól, hanem pénzről, amit azt mondta Kokoli, már megmondta. Nos, hát a legkevés, ebből van a legkevesebb Moszkvának. Tulajdonképpen... Bár ezt a Szovjetunióta tudjuk, hogy erre mindig volt. Tehát ha már éhezett a nép, akkor is volt tankra pénz. De milyen tankra? Mindig kiderült, hogy nagyon ócska tank lett belőle. Addig tudtak ők igazából nagyon jó fegyvereket gyártani, amíg remekül működött a hírszerzésük, az ipari kémkedés. És néha föltűntek fantasztikus tengeralattjárók, fantasztikus repülőgépek, az amerikák nem tudták, hogy honnan. És kiderült, hogy tőlük ellopták a terveket, hát hozzárakták a hazai fejlesztést, és kijött belőle irányba. Na de jó, oké, tényleg én hoztam szóba, hagyjuk a régmúltat. Na de mi a jövő? Ugye most, ha Minszkben találkoznak, lehet, hogy megint lesz fegyverszünet, és akkor mi van?
Azért nehéz ezt megmondani, mert úgy tűnik, mintha visszaléptek volna Merkelék, keményebb pozíciókat vettek volna föl. Tudnélik, egy évvel ezelőtt még arról volt szó, tehát közvetlenül a krimi konfliktus után arról volt szó, hogy a nyugat talán lenyeli a Krimnek az annektálását, cserébe azért, hogy a szárazföldön, tehát nem a szigeten, hanem, vagy félszigeten, hanem a szárazföldön, Donyeckben csend marad, és Moszkva nem fogja támogatni az ottaniakat. Most már mi ismét Ukrajna teljes területi integritásáról beszélt a kancellár, úgyhogy úgy tűnik, hogy a téteket emelték. Ebből, hogy hogyan jön ki Oroszország, azt nem tudjuk, de az biztos, hogy a nyugat annyiból jobban jön ki, hogy újra gondolja önmaga stratégiai, katonai, biztonsági rendszerének a megújítása. Vannak itt mondatok, az egyiket, sőt kettőt Merkeltől idézném. Nincs garancia arra, hogy Putyin azt teszi, amit várunk tőle. Meg ez a kicsit tovább gondolva az is, mint amit ígér. De ezt ő nem mondta. A másik pedig az, hogy a nyugat katonai részvétele nem téríteni jobb belátásra az orosz elnököt. Ez egyúttal kizárja azt, hogy egy nyílt NATO-orosz katonai konfliktus kialakuljon. És akkor itt van egy putyini mondat, Oroszország nem készül senkivel sem háborúzni, és kész mindenkivel együttműködni. Itt egy nagyon erős, jól megkonstruált színjáték zajlik, miközben a német hírszerzés szerint 50 ezer halott van eddig Ukrajnában. Tulajdonképpen most puhatolózása van annak a helyzetnek, hogy melyik az a pont, ahonnan Putyin még visszaléphet, anélkül, hogy arcvesztés nélkül visszaléphet. Ne felejtsük el azt, hogy számára nem egyszerűen a Donyeckben megnyerendő háborúról van itt szó, hanem arról is, hogy a hátországot hogy tudja megtartani maga számára. Hogy lehet úgy növelni azt a nacionalista érzelmi fütöttséget, ami őt hatalmon tartja. Egyébként, hogy mondjam, az elemzéseknek a garmadája áll rendelkezésre, amelyeknek az a konklúziója, hogy Putyin bukni fog. Nem a háború miatt, hanem a belső tehetetlenség miatt, amiatt, hogy már csak hogy a vidéken gyakorlatilag üresek a polcok, Moszkvában még nem, de Moszkvában is nagyon nehéz külföldi importtermékeket vásárolni, nagyon drágák. Pénzügyileg fog rámenni az ország. Hát és hogyha a nyugat tudja erősíteni a szankciókat, akkor még inkább. Na, itt jön a következő, gyakorlatilag lassan a záró kérdés. Itt járt Angela Merkel, és a szankciókról is beszélt Orbán Viktorral, aki a sajtótájékoztatón ezek mellett kiállt. Ez azt jelenti, hogy az a kibeszélős politika, hogy ugyan megszavazzuk, de van ellenvéleményünk, az lassan véget ér a magyar politikában, vagy azt vegyük inkább komolyan, amikor Orbán Viktor azt mondja, hogy az azt a jogot fenntartjuk magunknak, hogy megfogalmazzuk, hogy ez nekünk nem érdekünk. Tulajdonképpen akkor járunk szerintem jól, hogyha ezeken túllépünk, és megnézzük a február 17-ét, aminek a jelentősége sokkal nagyobb, mint a február 2-ái. Itt most tehát a Merkel, illetve a Putyin látogatást. Azt figyeljék majd, hogy annak mi lesz a sajtótájékoztatón a sugallata? Vagy annak mi lesz a következménye, mert azoknak lesz következménye. Ugyanis Putyin biztos, hogy nem úgy fog ide jönni, hogy természetesen tárgyalunk Paksról, tárgyalunk egyéb dolgokról, de nyugodtan szavazzátok meg ellenünk a szankciókat. Ez így nem fog menni. Egyszerűen azért nem, mert már most nincs finanszírozási lehetősége Oroszországnak Paksot illetően, hát akkor hogy lesz azután, hogy újabb szankciók lépnek életbe? Tehát valahogy a magyar miniszterelnöknek itt is a kártyáit ki kell tenni az asztalra. És abban a kártyában nem csak Putyin fog belelépni, hanem a nyugat is belelát. Itt lesz, ez lesz a probléma. Köszönöm, hogy eljött hozzánk.